4, 3, 2, 1, rajt 50, sima jobb gumis, rajta bal 333 tő. Tehát sima jobb gumis, rajta bal 333 tő. Ez az, nagyon szép. Jobb 3 tő, jobb 3 tő, rajta bal 222 gumis, bal 222 gumis. Sima bal gumis, sima bal gumis, rajta jobb 333 emel, jobb 333 emel, rajta bal 5 emel, ez az, ez az. Sima jobb gumis, és rajta jobb 3 gumis az elágban, jobb 3 gumis, aztán sima jobb tő, 100, sima bal tő, és 100-ra a lassító, 100-ra a lassító. Jobb 22 gumissal jövünk ki, rajta a jobb 2 gumis, és rajta a sima bal gumis. Aztán sima bal gumis, rajta a sima jobb gumis, aztán 100, és sima bal gumis. Itt a sima bal gumis, 100, sima jobb, figyelj, rajta a sima bal, jobb gumis, rajta sima bal tő, rajta sima jobb, rajta bal 222 gumis, rajta sima jobb tő, rajta a sima jobb tő, aztán jobb 2 tő, jobb 2 tő, rajta sima bal tő, sima bal tő, 100, bal 22 gumis, bal 22 gumis, 100-ra sima jobb, és 100-ra a lassító. Re sima bal, és 100-ra a lassító, sima bal, rajta jobb 333, jobb 333, 150, sima bal gumis, rajta a sima jobb tő, sima bal gumis, rajta sima jobb tő, 100-ra kitérős lassító, jobb 4 felkiáltó jeles elág. Bal 22 gumis emel, és sima jobb gumis, nagyon hosszú emel. Toljad, toljad, toljad. 100, sima bal tő, hosszú, sima bal tő, hosszú. A végén bukkan, és rajta lesz a lassító. Még hagy szóljon. Itt van a lassító 100-ra. Bal 22 gumis lefelé. Aztán jobb 222 gumis, rajta a bal 222 gumis. Jön a bal 222 gumis, rajta a jobb 444 gumis. Jobb 444 gumis. És sima bal gumis nagyon hosszú, megint. Sima bal gumis hosszú. Még menjen, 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 menjen. 100-ra a lassító, 100-ra a lassító. Lassító után jobb 5 elág gumis. Jobb 5 elág gumis. 100-ra sima jobb tő. És 100-ra bukkanban a cél. És bent vagyunk.